Nem. Pattog. Kicsit. Nem. Hogy kavics. Jönnek meg. Se nem kifli, se nem kukac. Simán kufli. Hogy? Ezt mondogasd. Kufli. Pattognak, mint egy labda. Ugrálnak, mint egy bolha. Színesek és csíkosak, mint egy szivárványos nyalóka. Van köztük nagy, kicsi, vékony Dagi, és olyan, aki néha csoklik. Heten laknak egy kupacban, ők a kuflik. Jó éjszakát, kuflik! Meleg nyári este volt. Mindenki aludt, kivéve a denevéreket, pár éjszakai lámpás kukacot, meg egy holdkóros pelét. Ja, meg Valért és Fityircet. Te sem vagy álmos? Sosem tudok aludni, amikor teli hold van. Ha leoltanánk, talán el tudnánk aludni. Szerintem a holdat nem lehet eloltani. Próba, szerencse. Nézzük meg közelebbről. Hát, ha akad rajta egy kapcsoló, vagy valami efféle. Bőven elég lenne egy létra is. Titus minap kért kölcsön egy létrát a varázsgombáktól. Ó, remek! Megyek és elkérem tőle. Ilyenkor? Komolyan, éppen most akarsz fölmászni a holdba? Ha most van fent az égen, azzal már kapaszkodott is felfelé. Miért bámultok? Egy barátunk épp felmászik a holdba. Létrán? Miért? Te talán lifttel mennél? Van egy kis baj, szólalt meg ekkor odafentről Valér. Itt vagyok a létre tetején, de mégsem érem el a holdat. Nyújtózkodjál egy kicsit. Nem tudok jobban. Mi történik, srácok? Valér szeretné lekapcsolni a holdat, hogy ne világítson, de nem éri el a létre tetejéről. Aha. Talán tudok segíteni. Próbálja meg a nyakamba állva. Jó ötlet! Na, mi a helyzet? Kérdezte Titus, mikor Valér már zödön nyakában egyensúlyozott. Még mindig hiányzik egy kevés, és most már szédülök is. Ez a hold közelsége miatt lehet, szerintem. Ti meg cirkuszi előadásra készültök. Zödön ilyetében elvesztette az egyensúlyát, a létre megbillent. Eldőlnek! Próbáljuk őket megtartani! Ám hiába. Még jó, hogy ilyen ruganyos ez a kupac. Inkább én vagyok ruganyos. Elárulnátok, hogy mi folyik? Holdutazás. Létrával. Úgy tudom, a holdba repülni szoktak. Pofánkának van egy papírsárkánya. Megyek és felébreztem. Semmit nem értek az egészből. Egyszerű. Valér belekapaszkodik a sárkányba, Zödön fogja a madzagját, és elkezd nagyon gyorsan körbeszögdécselni. A sárkány felrepül, és usdi a hold. Így is lett. Valér erősen megfogta a sárkányt, Zödön meg kezében a madzaggal olyan gyorsan kezdett ugrálni a kupac körül, ahogy csak bírt. A sárkány egyszer csak felemelkedett. Forog velem a világ! Ne felejtsd a kapcsolót! Miféle kapcsolót? Valér felrepül a holdba, hogy leoltsa, mert túlságosan világít.
Te meg ki vagy? Egy mellékszereplő. De hiszen a hold nem is lámpa. Hogy? Csodálkoztak a kuflik. Akkor meg micsoda? A holdbéli nyúl égi lakása. Fura, de így van. Nézzétek, most is ott hegedül, mint minden éjszaka. Hegedül? Nem hallok semmit. Egyedül a tücskök hallják. Ezért énekelnek éjszakánként. Na jó, de hol van Valér? Itt vagyok! Itt lent rajtam. Egy pillanatra elfelejtkeztem a sárkányról. Milyen volt a holdban? Mit láttál ott? Semmi. Sokkal messzebb van, mint gondoltuk. Jaj, nem már. Ásított pofánka. Amikor nem tudok elaludni, én mindig a tücskök énekét hallgatom. A legjobb altatódal. Hallgassátok csak! Erre a többiek is kíváncsiak lettek. Pssst! A kuflik letelepedtek, és fülelni kezdtek. Tényleg ott van a nyúl? Valóban, bár inkább egy hosszú fülű kuflira hasonlít. Pssst! Ezután már nem hallatszott más, csak a tücskök éneke. Aztán meg 7 kufli, hangos horkolás. Megmutassam, hogy a szörteknőcsök is milyen szépen tudnak énekelni. De ez most azt jelenti, hogy nem érdekel?